Ne nyomkodjad a gombot, csak tartsad oda, hogy benne legyen a... Ja. Cicucsuk. Mi van? Cicák. Túl közel vagy szerintem. Mi De van? akkor nincs benne a másik, így most mind a kettő benne van. Gád is ezt csinálja? De jó. Na hát most már kibéreltük a Petinek a hátát. Túl közel vagy. Akkor meg nincs benne. De hogy nincs. Ja, Minél messzebb mész, annál jobban benne van. Ja. Megy rá kutya bácsira. Kutya is legyen benne. Menjünk még kettő. De úgy, hogy mindannyian legyünk benne. Jó. Így most jó. Nem kell megnyomni semmit? Hát amíg megy, addig hagyd menjen, azt majd bemerül úgyis. Ugye az, Copi? A szürke, ez tiszta fehérnek látszik így, ahogy abban a pózban van most. Tudod, a kis piros. Mit? Jobban.